Sziasztok, én nélkül vagyok, bocsánat, nem látok, de itt lenne egy ezt bírt ki nevetés nélkül újabb része. Hát akkor kezdjük is el. Na, nézzük. Amúgy el akarom takarni varázslót, mert látszik a képbe is. Nem akarom, hogy megsértődjön rám. Ilyen esetet nélkül. Bocsi. Így. Kiesik. De aranyos. Ez mi? Kutya? Jó macska! Krisztián, hol tartunk a matekkal? De aranyos. Bocsánat, ez a én. Jaj. De randa. Látszik. Nekik a maradékos osztáson azt jelenti, hogy marad valamivel, nem? Most így látszik. Gyakorlatilag kilométer idő alá. Látsz, hogy nem. Jaj, szegény macska. Csak kicsit csaltam, mert a felét nem láttam. Bocs. Hát szerintem ennyi lett volna ez a videó. De megnézhetünk egy újat. Hát belefér, belefér bele. Na hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Hát ennyi lett volna ez a videó, csomasztok.